Ti most először vesztek részt a Budapest Art Fairen, és 3 galéria fogott össze egy közös projektre. Elmondanád, hogy ez hogy alakult, és miért, és ki ez a 3 galéria? 3 galéria, a Videospace, az Inda galéria és a Wilting galéria, és a stand kialakításán is figyelembe vettük ezt, hogy inkább a fő célunk az volt, hogy egy kiállítási interiőrt építsünk föl, inkább, mint sem egy hagyományos értelemben vett boxos vásári hangulatot, és ennek megfelelően válogattuk ki a művészeket is, hogy a standok között, vagy pontosabban a területek közötti átláthatóság miatt, és egyfajta összhangot építsünk fel a különböző művészek között. És az Art Fair szervezésénél, amikor mindhárman eldöntöttük, hogy részezünk az Art Fairen, akkor meg korábban dolgoztunk együtt a tavalyi Fiákon, az Inda galérián volt egy közös standunk nekünk, és leültünk beszélgetni 3-an, mert a Fiákon kint volt tavaly a Videospace is, és sokat beszélgettünk úgy általánosságban művészetről, úgymond jól összebarátkoztunk, és eldöntöttük, hogy milyen izgalmas lenne, hogyha egy közös standot építenénk, egy közös projektet építenénk föl, és ennek a projektnek a címét is megtaláltuk, ami úgy szólt, hogy kő, papír és olló. Ez egy ismerős kőpapír-olló játék, de ugyanakkor egyfajta áthallást véltünk felfedezni a művészettel kapcsolatban is, mert például a mi standunkon, a mi teremrészünkön a papíralapú művészet van zömével, a Inda galérián a kő, a szobrászat és a márvány van jelen, és az olló, ez pedig a videóvágásnál, azaz a vágásnál nagyon fontos eszköz. És így jött össze ez a játékos cím. Egyezményesen fölmerült bennünk az, hogy első számú cél a jelenlét, és nem az eladás. De ugyanakkor természetesen mindannyian for-profit galériák vagyunk, mind a 3-an, és nem titkos szándékunk az eladás is természetesen, de lényeg az volt, hogy egy szép kiállítást építsünk. És ennek ellenére az a tapasztalatunk mind a 3-unknak, mert éppen délelőtt beszélgettünk erről, hogy elég komoly a vásárló érdeklődés is. Úgyhogy reméljük, hogy vasárnap este ebből a szempontból is sikeresen távozunk.